Elég vicces helyzetben vagyok, mert hogy első előadóként saját magamat kéne bejelenteni, mert én vagyok a levezető elnök is. Tehát én akkor most bejelentem kollégatársai Istvánt, aki levéltáros, történész, szerkesztő, könyvszerkesztő, foglalkozik családtörténettel, és most jelen pillanatban önöknek fog majd egy előadást tartani, ami nem fő témája, csak éppenséggel szükség van erre is, és igény van erre a munkára is, úgyhogy én elhatároztam, hogy ebből írok egy cikket a Családfa magazin számára, és ennek az egyik hozadéka az, amit itt fognak látni. Kivándorlók nyomában, Ellis Island. Sokorunk nem volt rest se kába, birtokát óvni ellenünk, s kitántorgott Amerikába 1,5 millió emberünk. Ezeket a szavakat annyiszor hallottuk már, kitántorgott Amerikába 1,5 millió emberünk. Ezt József Attila írta halála évében, 1937-ben a Hazám című versében, és valamennyiünkben ez a 1,5 millió ember maradt meg. És amikor én készültem arra, hogy itt most előadást fogok tartani, illetve hogy ezt a tanulmányt megírom, akkor úgy gondoltam, hogy mondok egy számot, vagy leírok egy számot, hogy mégis mennyi az a 1,5 millió, és hogy mit jelent ez a mondat, a kitántorgott Amerikába 1,5 millió emberünk. Kitántorgott valóban stimmel, mert hiszen a József Attila ezt a mondatát, ezt a versét a századfordulóra értette, arra 30 évre, erre elnyújtott századfordulóra, amikor a magyar gazdaság nagyon rossz állapotban volt, munkaerő felesleg volt, a fizetések nagyon alacsonyak voltak, nem lehetett megélni, számos irodalmi emlék és levéltári dokumentum is mutatja, hogy az emberek milyen nyomorban éltek ebben az időben, egészen az első világháborúig, és hát a kitántorgás valóban érvényes. Az, hogy 1,5 millió, az egy külön szám, arról majd mindjárt egy kicsit utána néztem, és sajnos nem olyan egyszerű, hogy ezt el tudja mondani, hogy mégis mennyi az a szám. Az emberünk is egy jó kifejezés. Nem azt írta József Attila, hogy magyar, hanem az, hogy emberünk, tehát országlakosról van szó. Nézzük meg, hogy tulajdonképpen miről is van szó, amikor 1,5 millióról beszélünk. A fő probléma az, hogy különböző adatokkal dolgoznak a kutatók. József Attilát nem lehet megítélni vagy elítélni azért, mert nem tudja a számokat, hiszen a mai napig nincs konszenzus arról, hogy végül is mennyi ember hagyta el az országot, mennyi ember maradt kint az Egyesült Államokban, hiszen itt tulajdonképpen arról van szó, hogy ez alatt a negatív trend alatt, ami a 30 éves gazdasági lejtmenetet jelentette, mennyi ember hagyta el Magyarországot. Itt lehet látni, hogy azért van ennyiféle szám, mert különböző dokumentumok, különböző levéltár iratokból hivatkoznak és dolgoznak. Itt van mindjárt például az egyik, a tengeri kikötők adatai, ugye minden egyes Amerikába induló hajójáratnak kötelező volt jelezni, hogy a hajón hány kivándorló, hány utas tartózkodik, és ebből, amikor a Magyarországról van szó, akkor sok esetben nem csak azt kell érteni, ebből mondjuk 2.030.000 van, ami hát ugye jelentősen több, mint az előbb említett 1,5 millió emberünk. Az USA bevándorlási hivatalának adataiban szintén 1 millió közel annyi, mint amennyit a tengeri kikötők jelentettek, 1.800.000, és a Magyar Statisztikai Hivatal pedig 1.200.000 körülbelül. Itt azért arról van szó, hogy eleinte a magyar kormányzat igazából nem tudta, hogy viszonyuljon ezekhez a dolgokhoz. Nagyon fontos volt, akár mennyire is furcsa, ebben az időben rendkívül liberális volt a magyar kormányzat. Kimondta azt, hogy a költözködés az egy elemi szabadságjog, tehát nyugodtan ki lehet
menni, vannak természetesen feltételei, nem lehet kimenni mondjuk a hadkötelezettség alól kivonódó személyeknek, tehát azokat megtiltották, de ott is csak 1 évre, és utána ismét ki lehetett menni. És ugye amikor már annyi jelentés volt a vármegyéktől és különböző hatóságoktól, hogy eltűnik a munkáskéz, már szinte ez negatívba ment át. Bizonyos érdekek természetesen az alacsony munkaerő árát vették alapul, akkor törvényt hoztak 1898-ban, a statisztikai hivatalt kötelezték arra, hogy kormányjelentést és statisztikai jelentést készítsen minden évről. Rendkívül izgalmas ez a körülbelül minden egyes kötet, egészen 1942-ig ez elmegy, minden évben egy 820 000 oldalt tesz ki. Minden kormánytag köteles volt jelentést adni az abban az évben lefolytatott legfontosabb ügyekről, folyamatokról, stb. Ezen túlmenően nagyon fontos volt az, hogy az ország közállapotairól jelentést tett, ebben benne voltak a demográfiai adatok, és azok az intézkedések, amelyek ehhez elvezettek, és ugye volt egy harmadik rész, ezek pedig a statisztikai részek, hihetetlen alapos és hihetetlen részletes, mindenre kiterjedő, szintén több száz oldalas, évente több száz oldalas ilyen statisztikai jelentést tettek, ezért, és miután ez 1899-ben indult, csak ez volt az első év, ezért itt ez a 26.515 fő, ez arra az 1 évre vonatkozik, és hát ugye ezért jön ki ez az 1.200.000 fő. Itt csak azt akartam ezzel bemutatni, biztos nem sok minden látszik belőle, de gyorsan mondom, hogy nem annyira, nem kell fölgyújtani, mert még kevésbé lehet majd látni. Köszönöm. Hogy igazából amikor a kormány megpróbált utána járni annak, hogy mégis mennyi ment ki és hol ment ki, akkor a Központi Statisztikai Hivatal körbejárta a kikötőket, és pontosan Hamburg, Bréma, Amsterdam, stb. Ezeket a helyeket körbejárta, és így szedte össze az adatokat, ami semmilyen korrelációban nincs az Egyesült Államokban összeírtakkal, tehát a bevándorlási hivatallal. Nem tudom, hogy mi az oka ennek, vannak feltételezések, de egy dolog biztos, hogy a Központi Statisztikai Hivatal adatszolgáltatása saját magával sem stimmel, hiszen itt van egy későbbi, egy 12-es adat, ahol összehasonlítjuk az bizonyos átfedéssel készült adatokat, és ott sem stimmelnek az adatok. Biztos valami még közbe jöhetett, valami még kiderült, hogy a hajón menet közben meghaltakat nem számolják, vagy az pluszba még, vagy tehát a statisztika az ugye, mint tudjuk, az egy olyan tudomány, amit nagyon sokan manipulálnak vele. Itt szintén statisztikai adatokat látnak, ez az, amit a amerikai bevándorlási statisztika alapján vezetnek. Valószínű, hogy ez lehet a legközelebb az igazsághoz, és az azt jelenti, hogy ők 1.845.000 főt, tehát ebben a fő vonulatban, ami 1880-tól 1913-ig tartott, ebben a fő vonulatban ennyi ember lépte át kivándorlóként az Ellis Islandi kapukat. Na most, ami még szintén ez itt van, ez az előbbi szám, ami még ezeket a számokat bonyolítja, az, hogy tudjuk azt, hogy egy-egy ember, ezek igazából kezdve ott, ezek valóban gazdasági menekültek. Tehát itt nincs politikai ok, nincs üldöztetés, egyetlen egy dolog van, gazdaságilag nem jönnek ki a pénzükből, és ezért
a csábítás és az egyéb híresztelések miatt a körülbelül 4-szeres fizetésére elindulnak az Egyesült Államokba, ahol elég rossz körülmények között úgynevezett burdos házakban élnek. Ez egy ilyen garniszálószerűség, ahol megpróbálnak spórolni, és mondjuk 1-2 évet szánnak magukra. Mindenki úgy megy ki általában, hogy ők majd vissza fognak jönni, kis pénzt gyűjtenek, és aztán 1-2 év, 3-4 év múlva, amikor ez a megfelelő pénz összejön, akkor hazajönnek, és földet vásárolnak. Ez a legfontosabb cél, hogy földet vásároljanak. Na most ebben az előbb említett 1.800.000 emberben, ebben benne van az a sokszor 2-szer, sőt 3-szor kiment ember is, hiszen ugyan van egy olyan kérdés, hogy volt-e már Amerikában, de ezt a statisztikában nem szokták visszafelé vonni. Tehát itt azt látjuk csak, hogy a magyar birodalom, ez kicsit furcsán hangzik, de magyar birodalomnak hívták ebben az időszakban a Magyar Királyságot, amelyikhez Horvátországhoz is hozzátartozott. Nagyon sokan foglalkoztak a kivándorló magyarok nemzetiségével, és Puskás Julianna egy nagyon ismert nagydoktorit készített ebből a könyv, illetve nagydoktori alapján jelent meg ez a könyve, Kivándorló magyarok az Egyesült Államokban. Ő itt egy nemzetiségi statisztikát vesz előre. Ugye az előbb mondtam, hogy József Attila milyen jól írta azt, hogy emberünk vándorolt ki, és ugye itt azt látjuk, hogy az 1880-as népszámlálás szerint ez most csak a történeti Magyarország, 6,5 millió magyar él, 1.800.000 német, szintén nagyjából ugyanannyi szlovák, 2,5 millió, 2.400.000 román, stb. És ugye mire elérünk a korszakunk utolsó nagy népszámlálására, tehát a monarchia, osztrák-magyar monarchia magyarországi területének népszámlálására, addig ilyen döbbenetes számot látunk, 9,9 millió magyar van. Tehát tulajdonképpen 3,5 millió magyarral szaporodott 30 év alatt Magyarország, Magyar Királyság lakossága. Vajon mi van ebben? Vajon mi van emögött, és ez hogy kapcsolódik a kivándorláshoz? Nagyon érdekes, hogy a legaktívabb kivándorlási évet elővéve találtam adatokat arra, és ez egy picit módosítja azért az előző statisztikát. 1907-ben összesen 167 000 ember hagyta el az országot, és ebből 149 000, tehát közel 150 000 az Egyesült Államokba ment. Nagyon érdekes az, hogy amíg ugye a statisztikai adatok szerint a KSH minden év végén, év elején, meg év végén is a számított népességet leírta, megadta ezekbe a bizonyos jelentésekbe, és miközben ugye 10 évenként volt csak népszámlálás, ugye mint mondtam az előbb, hogy 910-ben volt az utolsó, a KSH minden év végén jelentette nagyon precízen, hogy éppen számított adatai alapján hogy néz ki. Tehát ez nem egy végigmentek, hanem egyszerűen a számított adatok alapján. És ez úgy nézett ki, hogy készítettünk ugye egy kivándorlási statisztikát is, 54% volt ugye Magyarországon, tehát a Magyar Királyság lakosai közül, aki magyarnak vallotta magát, ez 54% volt, és ehhez képest 34%, a kivándorlók közül csak 34% vallotta magát magyarnak. Természetesen miután az előbb láttuk ezt az óriási különbséget a népességben, a magyarok mentek ki legnagyobb számban az Egyesült Államokba, de ez semmiképpen sem azt jelenti, hogy arányaiban is ugyanannyi ment minden nemzetiségtől. Itt 34% volt a magyar, és nagyon érdekes, hogy miközben 10%
az ország lakosságának német, ehhez képest a kivándorlók között 21% volt. Tehát több mint duplája hagyta el az országot, ami azért is nagyon érdekes kérdés, hiszen a németek, hát hogy mondjam csak, a király Magyarországon, de a történeti Magyarországon a legelismertebb nemzet volt, a legjobb helyeken, a legjobb gazdasági körülmények között élő nemzettest volt, tehát ilyen szempontból furcsa, hogy nem azok mentek ki, akik a németek közül, akik szegények voltak, hanem sokkal inkább más vezérelte őket, ők inkább meggazdagodni szerettek volna. Természetesen ez a szlovák, román, rutén lakosságra nem volt érvényes, ott is lényegesen nagyobb arányban hagyták el az országot, mint a magyarok. Tehát az, amikor ilyen őrületes növekményt látunk, akkor emögött nem csak az van, hogy a magyarok ennyivel növekedtek, hanem tulajdonképpen a nemzetiségeink száma csökkent Magyarországon belül. Itt egy térképet mutattam, nem tudom mennyire látszik, ez az előbbieket alátámasztja. Ha látjuk az északi felvidéki megyéket, főleg a keleti oldalon, akkor ott látszik, hogy sokkal több a pötty, onnan többen mentek ki, és ugye horvátok mentek ki a Lika Kribavából, a németek mentek ki ugye a Vajdaságból, és itt Románia felé ment ki nagyon sok román. Ez egy nagyon érdekes dolog. Havas-Alföldön, tehát a Regátban, a Román Királyságban lényegesen jobbak voltak a fizetési viszonyok ebben az időben, ennek megfelelően a Magyarországról kivándorló románoknak a fele Romániába ment, és csak a fele ment ki az Egyesült Államokba. Aztán, hogy ők később visszajöttek-e vagy sem, az mindegy, de abból a szempontból tényleg mindegy is, hiszen néhány év múlva már nem így nézett ki az ország területe. Tehát amikor azt mondjuk, hogy ugye Ady versét idézve, hogy elfogy a magyar, tehát ugye a Ű-törvényt Verbőci című versében azt írja, hogy úgy elfogy a magyar, mintha nem is lett volna. Itt ezek a számok egy kicsit mást mutatnak, és még akkor is, hogyha ezt a számot árnyalja az a tény, hogy ugye ebbe az időben ötvösféle induló törvénnyel, és ugye egyfolytában az előbb említett liberális törvények miatt Magyarország rendkívül kedvező célország volt a zsidóság számára. Olyannyira, hogy ilyen nemzet nem létezett Magyarországon, nem volt olyan fogalom, hogy a zsidót írtak volna be a nemzetiséghez. Csak onnan lehet tudni, hogy valószínűleg éppen ebből az okból a statisztikai hivatal ezeket magyarnak írta be, izraelita vallású magyarnak írta be, és ezek pedig ez alatt a 30 év alatt, amit említettem, több mint 3-szorosára nőttek Magyarországon, és a századfordulóra elérték az 1 millió főt. És miután a kivándorlási statisztikában is benne van az, hogy megkérdezik a nemzetiségét, megkérdezik a vallását is, és ugye ezeket a számokat, ha összevetjük, akkor látjuk azt, hogy a kivándorló magyarok ugyanolyan arányban voltak zsidók, mint amennyire a nemzetiségi, illetve amennyire a vallási statisztikában szerepeltek. Nem tudom, világos volt, amit mondtam. Tehát igazából ugyanolyan arányban hagyták el az országot, ugyanolyan százalékban hagyták el az országot a magyarországi zsidók, mint a magyarok. Nos, hát elérkeztünk arra a pillanatra, hogy készen vagyunk az indulásra, és jöhet a nagy utazás. 1903-ig igazából a nagy szabadság nem kötelezte a kivándorlókat arra, hogy útlevelet kérjenek. Tulajdonképpen szabadon elindulhattak, elhagyhatták az ország területét, és hogy az most csak éppen a szomszéd országba egy bevásárlásra indultak el, vagy pedig mentek valamelyik kikötőbe, azt a magyar statisztika, a magyar kormányzat nem tudta.
Ennek megfelelően 1903-ban törvényt hoztak arról, hogy Magyarországot csak útlevéllel lehet elhagyni. Ennek megfelelően az útlevélbe azt is bele kell írni, hogy mi a célja az utazásnak. És ilyen útlevél lapok szép számmal találhatók most már egy kicsit levéltári kutatást is vegyük alapul, a megyei levéltárakban, ugye vármegyei levéltárakban, ugyanis ezeket az ügyeket az alispán hatáskörébe utalta, tehát az alispán adott ki általában útleveleket vidéken. Na most, azért gondolkodtam egy pillanatra, mert láttam egy statisztikát arról, hogy a beadott, mindenről csináltak statisztikát, a beadott útlevél kérelmek száma és a kiadott útlevelek száma között azt lehet látni, hogy kb. 2/3 kapta csak meg az útlevelet. Ezek inkább egészségügyi szempontok voltak, vagy nem volt elég pénz hozzá, vagy fiatalkorú volt, vagy katonaköteles volt. Ezt a honvédelmi tárca előírta, hogy neki legyen beleszólás abba, hogy kik utazhatnak ki, és mennyi időre utazhatnak ki. Itt a dolog úgy történt, hogy vonatra szálltak az emberek, ebben az időben már Magyarország be volt vasútvonalakkal hálózva, és el tudtak indulni Németországba, Németalföldre, vagy a magyar kikötőbe, vagy Olaszországba, Angliába és Franciaországba is. A legrövidebb kijutási lehetőség az Egyesült Államokba az egy németországi kikötőn keresztül vezetett. Oda egy kicsit hosszabb volt a vonatút, mint Fiumébe, de viszont ott azonnal hajóra szálltak és meg sem álltak New Yorkig, míg amikor 1904-ben a magyar kormány a saját kikötőjét akarta fejleszteni, Fiumét, és úgy gondolta, hogy oda tereli a kivándorlók számát, hiszen egy-egy ilyen út nagyon sok pénzbe került, és ugye nagy kapacitású kikötők voltak, és szerették volna, hogyha Fiumét ezzel fejlesztik. Ennek megfelelően irányították az embereket, hogy Fiuméba induljanak el, viszont a fiumei út lényegesen hosszabb volt, hiszen míg az Adrián végig döcögni, aztán visszakanyarodtak Nápoly, Palermo, Gibraltár, még megálltak a Tenerifén is, tehát amíg ezt az utat végigjárták, addig 23 nap eltelt, vagy 20-20, tehát egy 3 hét, még amíg a német kikötőkből indultak el, az általában 10 napig tartott. Tehát óriási harc volt, mert hiszen a magyar kormány megállapodott a Cunard Line-nal, ez egy liverpooli angol királyi társaság volt, hajózó társaság volt, viszont ugye ez a szabad versenyt kockáztatta, és a németek igen komoly ellenállásba mentek. Amikor megérkeztek 10, illetve 20 nap után, 1891-ig még New Yorknak a Manhattani csücskére kötöttek ki. Itt látható 2 kép, 8 millió bevándorló, ami persze természetesen nem Magyarország, összesen 1890-ig 8 millió bevándorló érkezett ide erre a pontra. Itt a baloldali képen lehet látni, hogy ez a Manhattani csücsök, ott már áll a híd, és itt az elején van egy ilyen kör alakú épület, ami a jobboldali képen jobban is látszik. Ide kötött ki minden hajó, és itt szálltak partra a bevándorlók 1891-ig, de ez olyan megterhelést jelentett a Manhattan szigetének, hiszen ott lődörögtek az emberek 1000 számra, és zavarták a normális életet, úgyhogy meg időnként el is szögdöstek, tehát nem lehetett őket rendesen létszámba venni, és ezért találták azt ki, hogy Ellis Island, ami egy pár kilométerre van az előbb mutatott ponttól, ott egy szigeten
egy ilyen bevándorló központot létesítenek. Innen 1892-től 1954-ig 12 millió bevándorló érkezett, köztük ugye a magyar körülbelül 1 millió. Ez a jobboldali képen azt látjuk, hogy ilyen karámokon keresztül vezetett az út, és ugye itt egészségügyi vizsgálat volt, alaposan kikérdezték őket, és annak alapján engedték be őket, vagy sem. Itt ennek az Ellis Islandi múzeumnak érdemes megnézni a honlapját, fantasztikus képeket lehet letölteni, teljesen ingyen és akár publikáció céljára is felhasználni. Ezeket a képeket ugye ebbe az időben készítették, itt cipelik a bőröngyeiket a frissen érkezett bevándorlók. Itt látszik ezen baloldali képen a gyerekeken a boldogság, hogy végre itt vannak már, de ugyanakkor időseknél némi elcsigázott tekintettel néznek a jövőbe, hogy vajon mi vár rájuk. Ezen a jobboldali képen, hát ez meg teljes mértékben magáért beszél, a batyút a hátán tartó fiatalember, illetve a riadt tekintetű anya. Bocsánat, nem akarok ennyire bulvár lenni, de ezek a képek ezt hozták ki belőlem. Bevándorlók és akik nem. Körülbelül 1%-ot utasították vissza, ezek betegségek miatt történtek, ezek a megfogalmazások angolból így tudtam lefordítani, undort keltő vagy fertőző betegségek, tuberkulózis, az elmebetegség, ez kizárási ok volt, ugyanakkor az értelmi fogyatékosok is kizárási okként felelt meg, idióta, imbecilis, stb. És ugye a koldusokat sem engedték be, akiknek a leendő eltartása az állam pénzébe került volna, tehát azokat is visszaküldték. Prostituáltakat sem engedték be, abban az esetben, hogyha ott a prostitúciót kívánták volna. Ha jobb útra tért, akkor persze bemehettek. És még egy nagyon érdekes, a poligám életmódot folytató. Hát ezek gondolom inkább a magyarokat nem érintette, gondolom ez a muzulmán felekezetű bevándorlókra volt érvényes, és ugye itt jelent meg először a politika is, az anarchistákat szintén visszaküldték. Itt ezen a jobboldali képen egy olyan képet látunk, ez egy kicsit későbbi időszakból, amikor már ezeket az embereket nem engedték be. Egyébként, ha itt jobban megnézem, nagyon jól öltözött úriemberek vannak, ők azok, akik fönnakadtak a rostán, anarchizmus vagy más egyéb dolog miatt, és őket a hajózási társaság költségén visszatoloncolták az induló állomásukról. Még az induláskor egy listát vettek föl az emberek minden jelentkezőről, és már ott megrostálták. Ennek van egy kitöltési útmutatója, és már ott megrostálták az embereket, annak megfelelően, amit az előbb elmondtam, és persze volt még egy rosta az érkezési állomáson. Ez a List of Manifest of Aligned Passengers for United, ez egy törvényre hivatkozik, ebből a listáról kiderül, hogy milyen hajóval indult, milyen kikötőből indult, hová indult. Ez 1910. május 21-én az Ultónia nevű, ez a Cunard Line-nak volt a hajója, és ugye ezt prezentálja. Itt vannak a rovatok, sorszám, név, kor, nem, családi állapot, foglalkozás, olvasni, írni tudás, állampolgárság, nemzetiség. Tehát itt nagyon fontos, mert hiszen az állampolgárságra beírják, hogy Hungary, a nemzetiségre meg beírják, hogy mondjuk német vagy zsidó, tehát ők még ezt is, itt már szerepelnek a zsidók
ennél a helynél, és aztán nagyon fontos az utolsó állandó lakhely, ahonnan kimegy, és ez alapján mi azért be tudjuk azonosítani azokat az embereket, akiket keresünk. Van még itt egy érdekes rovat, legközelebbi otthoni rokona barátjának a neve. Ez azért érdekes, mert hogyha valami történik vele, akkor ki kell értesíteni, hogyha mondjuk haza kell küldeni valamiét, akár a holttestét. És ugye itt van még a legvégén a célállomás, ez az állam, illetve a település neve, ezt aki tudja, ezt oda bediktálta. Nos, ezek azok az adatok, ami alapján azt kell, hogy mondjam, hogy kutathatók ezek. Ilyenből nagyon 1880-tól 1925-ig terjedő időszaknak ezeket a utas listáit feldolgozta ez a bizonyos múzeum, amelyik a Ellis Islandi bevándorló múzeumot jelenti. Ezeket a neveket feldolgozták, a adatoknak a felét ezt körülbelül beírták, és ez alapján lehet keresni ezekre. Itt ugyanaz érvényes, amit az előbb elmondott itt az előző előadás. Itt is a neveket azért elég nehezen tudták feldolgozni, egyszerűbb nevekkel könnyebb a dolog, és az is egyértelmű, hogy félreírások vannak. Én általában mindig, amikor ilyen próbákat csinálok, akkor a saját nevemet írom be, már úgy értve, hogy a családnevet, és ugye találtam is egy K. Tarsoly Pétert, aki 41 éves volt, aki 41 éves volt 1907-ben, és tudott írni, olvasni, és magyar homorogról származott. Ez a magyar homorog, ez Bihar megyében van. Ez biztos, hogy az én valamilyen rokonom, mert hogy még az apám is magyar homorogon született, tehát ez egyértelmű. Itt van, hogy feleségével utazott, és hogy hova, azt már nem tudtam kiolvasni, de azt hiszem, hogy nem is lényeges. Én nem tudok erről a felmenőmről, vagy erről a oldalági valamilyen rokonomról. Ha nagyon érdekes volna, biztos utána tudnék nézni, hiszen kiszámolható, hogy 41 éves volt 1907-ben, akkor 1866-ban születhetett magyar homorogon, tehát mondjuk adott esetben ez is egy lehetséges kutatási módszer. Ami viszont érdekes, hogy ezeket az adatokat több helyen is utol lehet érni. Én csináltam próbákat az utaslisták elérésére az interneten, és ugye azokat az adatokat, amelyek kifejezetten a múzeumhoz köthetők, tehát az a cég, amelyik a múzeumnak a saját adatbázisát intézi, ott megjelennek az adatok, és lehet olvasni ezeket az adatokat, azonban díjköteles, hogyha már képet is kérek belőle. Az 2 oldalt $50 kértek volna, úgyhogy ez egy kicsit borsos. Ugyanúgy megtalálta ez az ancestry.com anyagában, ő is megtalálja az adatot, közli, hogy megtalálta, de nem közöl adatokat. Itt $25 kér egy hónapért azért, hogy ezekbe az adatokba kutathassak. És ugye a MyHeritage, amit itt az előbb említett a kollégina, itt az adatok megjelennek, a kép viszont díjköteles, itt $15 egy hónapra. Mind a 3 helynél, amit eddig említettem, mind a 3 helynél lehetőség van arra, hogy ilyen párnapos próbaidővel megnézze az ember az anyagot, aztán ha tovább akar menni, akkor valószínű, hogy le kell tiltani, hogy ne vonják le, mert természetesen a regisztrációnál meg kell adni a bankkártyát is, tehát mondjuk de ha valaki akar kutatni, akkor ennyi pénzért tudja megcsinálni. Viszont amit tudok ajánlani, és szintén a kollégina itt az előbb említette, a familysearch.org-ot, ott, hogyha beüti az ember a keresett nevet, tehát ugye itt direkt úgy írtam, hogy familysearch.org/search,
és ott van egy kereső, beütöm a nevet, mondjuk ezt az előbb említett Tarsoly Pétert, akkor kijönnek a Tarsoly Péterek az anyakönyvi adatokkal együtt. Itt csak az a baj, hogyha mondjuk netán véletlen mondjuk 50 ilyen név van, akkor ki kell keresni, hogy melyik vonatkozik a bevándorló anyagra. Könnyen meg lehet találni azt is, mert hiszen elkülönül ott angolul oda van írva, hogy ez egy anyakönyvi bejegyzés, vagy ez egy bevándorló listáról vett anyag. Ami viszont ugye nem annyira felhasználóbarát, de mindenféleképpen hasznos, más adatokat is lehet ott találni, úgyhogy ebből a szempontból én ezt tudom javasolni, és arról nem beszélve, hogy ez díjmentes. Van ennek a kivándorlásnak egy nagyon jó, hát hogy mondjam, csak irodalmi megfogalmazása, több, nem tudom én, csomó helyen láttam az egri újságban történeteket mesélnek el, más helyen is megfogalmaznak, novellákat írnak belőle. Ami nekem kezembe került, én ezt tegnap este beleolvastam, és addig olvastam, amíg ki nem olvastam. Ez a Tonelli Sándor Ultónia, egy kivándorló hajó története. Nagyon-nagyon érdekes. Tonelli Sándor egy közgazdász volt, aki 25 évesen úgy gondolta, hogy fogadásból eszi a kivándorlók kenyerét, magát kiadta, mint iparos segéd, fényképész iparos segédnek azért, hogy tudjon fényképeket készíteni, és feljegyzéseket készített, és egy ilyen 23 napos utat ír le az indulástól a megérkezésig, tehát a beszállást is, meg a kiszállást is leírja nagyon részletesen. 200 oldalas a könyv, és ugye ez egy A5-ös könyv, tehát érdemes megnézni. Tonelli Sándor Wikipédia szócikkében ott van, hogy lehet letölteni ezt, tehát ez egy ingyenesen letölthető könyv. Engem annyira magával ragadott ez a könyv, mondom, hogy addig nem tudtam letenni, amíg ki nem olvastam. Mindent leír, az emberek hogy viszonyulnak az egészhez, hogy azok, akik már másodszor, harmadszor mennek ki, azok milyen szinte arisztokratái ezeknek az embereknek, akik már most mennek először és tele félelemmel, hiszen egész életükben még el sem hagyták a falujuk küszöbét sem, vagy mi határát sem, most pedig indulnak Amerikába, tehát kicsit kétségtelen, hogy az elmúlt 1-2 hétben ezzel a témakörrel foglalkoztam, de itt töményen beleesni ebbe a hajóutazásba, ez rendkívül lebilincselő volt. Rengeteg történetet mesél el, nagyon sok életutat mutat be, hogy ki miért indul útra, úgyhogy ezt a könyvet én ajánlom figyelmükbe, és utoljára ezt a képet hagyom a következő számban. Erről lesz majd cikk, ez a Családfa újságban, és köszönöm szépen, hogy jelezték, hogy letelt az idő. Bőven letelt az idő.